Ne fékezz, csúszik! Ne fékezzen! Hú! No, ne! Ne, én kell. Úristen! Fejem! Meg! Mit csinálsz? A Rebekáig ezt akarom lekamerázni, nem te. Ja, jó. Kb. Itt tudtál is, de jön az Majd én. De így nem lesz jó a videó. Leszarom. De föl akarjuk rakni a YouTube-ra. Nem baj. Ne fékezz! Jó. Gyere, kb. Nem lesz a Na! Ilyet szól. Bazd meg, Lázár! Ilyen kb. Ne fékezz! Az előbb keresztbe. Bazd meg, hülye gyerek! Te nagyon hülye vagy kb. Csúszszál egyet kb. A kávé! Te nem csúszol, és rakd el meg ezt, jó? De én is akartam csúszni. Fáj! De azért normálisan. Itt volt! Lakás eladó, és Zövel így mutatta, hogy eladó vagyok. Gyönyörű a kutya! Szerez, csak mindegy, és így mutatta, hogy eladó vagyok. Jó, és ide jött a györegem. Autó! Ne szóljatok, hogy fékezben! De. Ne szólj! Fékezz! Fékezem! Én megyek. Nem megyek! Persze az angol karácsonyon van, jöttek ennek a neve. Hol van kávé? Ott van kávé. Jön autó, jön! Hallod, Lili, felhasználtam ezt az aranyos kis kompot. Így kéne Hol megy Rebeka? Én szeretnék csúszni. Most veszi? De jó. Akkor hogy? Állj már ki az útról! Hülye gyerek. Ne fékezzen! Ne fékezz! Ne fékezz, meg keresztbe állsz! Somi, fogjad, mert lefogy a kezem! Autó! Bazd meg! Te mennyire fogyol a kocsiktól? Hát húzzak fel, létszik el! Figyelj, rá fog fékezni. Nekem jó. Fékezz! Hallod, Mazsi, hogyan kell állítani, hogy tovább... Vagy felfüggesz, vagy felfüggesz. Kéne téged venni a színészetibe. Idén a fő kéne venni téged. Ne fékezz! Rappa fű! Első!